Harang csendül, ének zendül, messze zsong a hála ének. Az én kedves kis falumban karácsonykor magába száll minden lélek. Kezdődik a talán legismertebb karácsonyi vers Ady Endrétől. Kedves gyerekek, kedves kollégák! Egy gyertya lángja még nem tűz, de benne van a melegség ígérete. Két gyertya még nem világosság, de magába hordozza a fény legyőzhetetlenségének az üzenetét. Három gyertya még nem a megérkezés, de bizonyítéka annak, hogy a várakozással megszentelt remény születőben van. A négy adventi gyertya lángja még nem a várva várt pillanat beteljesülése, de az idő végét jelzi, a karácsony eljövetelét, a megváltó születését. Az adventi koszorú fényei, a négy gyertya évszázadok óta a biztosan bekövetkező, mindannyiunkra váró örömhírnek a figyelmeztetése. Arra, hogy nem vagyunk reménytelenül hagyva és kiszolgáltatva. 2020 karácsonya mindenki számára más, mint az elmúlt esztendők karácsonyai. Elmondhatjuk, hogy a vírus mindannyiunk életére hatással van. De ebben a nehéz helyzetben végre megértettük, és meg is valósítottunk valamit a megváltó születésének az üzenetéből. Nem vagyunk reménytelenül magunkra hagyva, és örökre kiszolgáltatva a világba. Különösen akkor nem, ha egymás felé fordulunk, ha tekintetünket egymásra szegezzük, és észrevesszük a családot, amely bennünket körbevesz. Nem a drága ajándék jelenti a fényt lelkünkben, hanem az önzetlen, őszinte, szívből jövő szeretet, az, amely megsokszorozza ajándékunk értékét, egyedivé, felülmúlhatatlanná teszi azt. Ahol béke és szeretet van, ott meghitt, bensőséges kapcsolatokra épült családot, közösséget lehet építeni. Figyeljünk arra, hogy a szeretet lángja ne csak néhány napig, az ünnep idején égjen szívünkben, hanem a hétköznapokon is maradjon izzásban. Szeretettel viseltessünk embertársaink iránt, életünkben ne legyen harag, gyűlölet. Most van itt az ideje, hogy megálljunk, és csak a tiszta belső hangra figyeljünk. December második felében az ünnep közelettével kikristályosodik mindaz, ami fontos, és elhalványul minden, ami lényegtelen. Rájövünk, hogy nem az új tárgyak adják az örömet, hanem a megismerhetetlen élmények, többek között ilyen a mai is. Amikor végre sikerül lelassítani a rohanó lépteket, akkor vesszük észre, hogy mindaz, amiért nap mint nap hajtunk, a kincs, amire hosszú évek óta vadászunk, mind ott van körülöttünk, minden a miénk. Kívánom, hogy az idén karácsonykor is lassítsunk le egy kicsit, legyünk nyitottak a körülöttünk lévő értékek befogadására. Fogadjuk szívesen, amit kapunk, és adjunk kétszer annyi jóságot, mint amennyit egyébként adnánk. Kívánom mindenkinek, hogy amikor szűk családi körben, a saját karácsonyfáján is kigyúlnak a fények, legyen körülötte mindenki, és legyen körülötte a szeretet. És örüljön épp úgy az együttlétnek, az együvé tartozásnak, mint ahogy mi is most együtt örülünk, miközben virtuálisan, de a közös karácsonyfát körüláljuk. Kívánom mindenkinek, hogy a szeretet és a vele járó békesség tegyé szebbé az ünnepét. Lelje meg örömüket,
szeretteikben és embertársaikban, hogy a karácsonyt és az új esztendőt új szívvel és újult erővel kezdhessük. Áldott, békés, szeretetteljes karácsonyt és boldog új évet kívánok mindenkinek! A csodát. Gyújts karácsony gyertyát legbelül szíveden, fénye járjon most át, ne fázzá idegben. Legyen világosság földön és egekben, érintjen nyitottját tiszta lelkületben. Fényben ezek a
Fényben ezek a fenyő, lobognak a gyertyák, ünnepem a karácsony, látogatott hozzá. Karácsonyfa, karácsony, arandió zöldágon, csillagszóró gyertyafény, ég a fenyő ünnepény. Csüringel a csengettyű, szép vagy fenyő, gyönyörű. Karácsonyfa, karácsony, nincs is szebb a világon. Csüringel a csengettyű, szép vagy fenyő, gyönyörű. Kis fenyő csillogó, sok narancs magyaró, érd ma friss kalács csoda jó illatát. Kacagás, víg ének, pipázó kémények, hó ül a faágon, karácsony, karácsony. Szeretet ünnepe, ragyogó karácsony, nincs nálad áldottabb ünnep a világon. Kedves tiszta ünnep, ragyogó karácsony, nincs nálad áldottabb ünnep a világon. Te vagy az egy nap, küzdelmes évben, mikor csak szeretünk a fenyő alatt. Mintha az a sok fa egyetlen fa volna, az egész világot betakarná lombja. Mintha az a sok szív egy nagy szív volna, egymásra hajolva mindegyik dobogna. A szeretet soha el nem fogy! Vászogázott a vidékre. És Betlehem fölöttnek állván, egy rongyos istálló homályán tündökött már a glória. Ott ingecskében, szép fehérben feküdt a jásztor szent ölében az Isten egyszülött fia. A hír bejárta a világot, jöttek bölcsek és királyok, és együgyűek és pásztorok, hogy minden lélek egyet érzett, és sírt és boldogan fohászkodott, örömöt hoz már az emberek, dicsőség légyen Istennek. Álmodom-e, vagy valóság? Éjszaka van világosság? Angyal hozott üzenetet, én bizony felkelekedek, megkeresem Betlehemet, mert Betlehembe a kisdedek. Várj meg, én is veled megyek. Üres kézzel nem mehetünk, élik ajándékot vigyünk.
Szememmel a könny a fátyol, a kicsi fiam biztos fázol, nincsen bölcsőt, csak egy jászol, szememmel a könny a fátyol. Messze napkeletől jöttünk, fényet csak követünk. Fényet csillag, azt mutatta megszületett kis Jézuska. Gáspár, menjél, Boldizsár, látod ím, előtted áll. Fejet hajtunk, letételünk, kicsi Jézus, ünnepelünk. Fogadd el az ajándékunk, benne van a jó szándékunk. Hoztunk aranyat tömjét, mirhát, kérve kérünk, hogy ne sírhát. Adjon Isten szép jó estét, köszöntsük a kis dedecskét. Így vigyáztunk a nyájunkra, angyal jönnek számunkra, azt mondta, világra jöttél, is, hogy minden ember szeressen. Jaj, én úgy örülök neked, Mária szült, égi kisded, ha Jézuska megszületik, öreg pásztor nem könnyezik, sírő szeme úgy örül, hogy már nem lesz egyedül. Fejünket mi is meghajtunk, ajándékunkat átadjunk, hoztunk sajtot, vajat, teret, örömünket átadjunk neked. Annyit mondok én ti néktek, minden gyermek nagy ígéret. Karácsony az öröm, a békesség, a szeretet és a család ünnepe. A karácsonyfa, a fenyőgyanta illata, a szikrázó csillagszóró sercegése, a tündöklő gyertyafény elkápráztat bennünket. A közös éneklés, az ünnepi asztal, az ajándékozás, az együttlét öröme boldogságot varázsol körénk. Kívánjuk, hogy így legyen minden családban.